baj mindössze annyi, hogy gyakorlatilag 3 hónap kellett itt 3 súlycsoportot fölmennie, vagy legalábbis 2-t. Úgyhogy hát nem igazán az ő súlycsoportja a cirkáló súly, nem is tudom, hogy fogja ezt bírni ennyi súlygyarapodás után. Mindjárt egy ilyen komoly mérkőzést bevállalni. Na mindegy, ő 2002 óta profi. Egy kemény, jó fizikai adottságokkal rendelkező versenyző, de hát valljuk meg, azért meglepetés lenne, hogyha ő ezt a mérkőzést most itt megnyerni. Főleg azért, mert elég nehéz úgy felkészülni egy címmeccsre, egy számára vadonatúj súlycsoportban, hogy előtte még ebben a súlycsoportban nem is boxolt. Tehát ez több mint nagy kockázat, de hát elvállalták, úgyhogy hajrá! Pasterko László a menedzsere. Balázs itt az első menetben próbál sokat mozogni, próbál körmenni, onnan ütni Zaimot. Neki rövidebb az ütőtávolsága, tehát valószínűleg ez praktikus megfontolásokból adódik így. Zaimnak hosszabbak a karjai. Próbál testre dolgozni, ez jó, ezek övre mennek, inkább mélyütés gyanús ez már. Tehát fel se vette őket Zaim, úgyhogy semmi probléma, mehet tovább. Charles Chenuf a mérkőzés vezető. Ahhoz képest, hogy ez egy 12 menetre tervezett mérkőzés, elég nagy iramot diktálnak itt az elején, főleg a csíkszeredai versenyző miatt. Ő mozog többet lábbal. Próbál közel menni megint, itt behúzza magához őt most Zaim. Hoppá, már ráj után. Zaim. Jól védte magát itt most Balázs. Zaim most próbál meg kibontakozni itt a menet vége felé. Mondom, heves összecsapás. Balázs talán az esélytelenek nyugalmával, vagy harci kedvével, nem tudom, de minden esetre megpróbálta lerohanni ellenfelét. Úgyhogy Zaimnak, Majid Zaimnak itt az volt a dolga, hogy ezeket valahogy kivédje. Aztán a végén próbált már meg ellentámadásokba menni, csak akkor már nem volt túl sok idő. Úgyhogy a második menet lesz igazán érdekes. Józsi, belharcod, abban nem jobb vagy, belharc. És hogy ütől, egyből verekedés, oké? Belharcban sokkal jobb vagy. Jogi, finoman, észre boxolj. Ha belemész a verekedésbe, jobb vagy abba is. Ha verekedésben is jobb vagy. Lényeg az, ahol ütöl, figyelj oda. Oké? Nagyon lényeges, Józsi. Ahova ütsz, odafigyelni. Belharcot, azt erőltesen. És test-fej. Belharcban, oké? Hát talán hallották önök is az edzőakat, melyek szerint belharcot kell erőltetni, hát ez amit mondtam, hogy az alkatából adódóan közel kell mennie, ezt a buzdítást kapta, hogy belharcban jobb, ha verekedni kell, tehát odaáll Irini, abban is jobbnak látják, testre fejre üssön. Hát igen, csak most el fog indulni a második menetben, kérdezze Balázs hagyja-e? Balázs megpróbálja betartani az utasításokat, Zaim elég jól zárja. Most fejen indított Balázs, és aztán próbált testre ütni. Most ugyanezt akarja visszaadni Zaim. Az elgondolás jó, csak még nem tudta megtalálni a rést Balázs. Zaim rutinos, jól védekezik. Két horoggal próbál távolság tartani.
Megint közbeszúr ballal, ezúttal nem tud menni Balázs. Balázs József erőlteti a közelharcot, csak éppen Zaim elnyaklik, jól zárja magát. Nagyon kellemetlen, most már így közben is tudott ütni, mert Balázs elfelejtett védekezni támadás közben. Jó, hát mondjuk elég nehéz, ha jobb kézzel üt, akkor ballal nem tudja védeni a jobb oldalát, csak ritkán sikerül. Nagyon kemény csata ez. Tényleg olyan verekedés jellege van ennek a mérkőzésnek is eddig. Zaim inkább boxolni próbál, Balázs József pedig megpróbálja ráerőltetni ezt a munkás, kemény, tényleg verekedő stílust. Meddig lehet ezt bírni ővel? Nagyon sok energiát elfecsérel egyébként József ebben a küzdelemben. Elég kevés sajna az eredményes találat. Zaim sokkal forrolósabb, és ez hosszú távon jól jöhet. Ne feledjük, ez egy 12 menetre kiírt meccs. Jól hagyja Zaim. És most jól üt megint, megelőzi Balást. Nagyon neki fesz Balázs. Csak hát közben a védekezése nem olyan jó. Nagyon akar, nagyon hajt. Nehezen találja meg azért a francia ellenszerét. Sajnos megint nyitott volt, amikor támadni akar. Zaim ezt kihasználta, meg is fogta egy pillanatra Balázs Józsefet. Balázs egyelőre állja ezt a küzdelmet. Hát az a baj, hogy túl nagy erőt tett ebbe bele Balázs, és nem jött ki belőle az eredmény, és a végén jobb volt itt már Majid Zaim. Végén már jól boxolt, Balázs azonban gondolom megint megpróbál közel menni, neki rontani nála nagyobb, nehezebb, tapasztaltabb és eredményesebb versenyzőnek. Muszáj bevállalni a kockázatot, már az maga az volt, ahogy elvállalták ezt a mérkőzést. Meg kell próbálni, hát ha lehet ebből valamit csinálni, mélyütések. Hát ilyen korábban is volt már, de a bíró most elégeli meg. Csenuf. Sajnos lehet látni Balázsnál, hogy mit akar, és erre jól tud reagálni Zaim. Védi jól a fejét Balázs, sajna. Ajjaj, de mennyire nem, ott van teljesen tisztán, egy felütést kapott az állára. Egy nagyon széles horog. Erőből akarja megoldani Balázs József ezeket a támadásokat. Nagy ütésre törekszik. Meg akarja rendíteni Zaimot. Csak közben elfelejt védekezni, és ez nagy baj, ez nagy baj. Egyre több ütést kap ő is. És ne feledjük, ő nem igazán ebben a súlycsoportban versenyzett, sőt egyáltalán nem ebben korábban. Úgyhogy kérdés, hogy meddig bírja ezt még, hogyha Zaim elkezdi őt bombázni. Az akarata az nagy. Most is bekapott egy kemény jobb egyenes, mégis jött előre. Megint ott van egy jobb egyenes, kár érte, nagy kár, most egy jobb horog is már. Ajjaj. Ajjaj. Hát igen. Számolni kell Balázs Józsefre. Sajnos a harmadik menet utolsó percéig bírta erővel. És most nagy bajban lesz a folytatásban. Lehet, hogy ki fogja ezt bírni, legalábbis ezt a menetet, aztán kipiheni magát. Egy nagyon kemény székely boxolóról van szó, de sajnos hátrányba került emiatt. Itt megint kap egy nagyon nagyot. Újra számolni kell rá. A csuda vigye el már a második ebben a meneten. Most már az orra is elered, az orra vére. Hát igen, a rossz kezésnek sajnos ez az eredménye, és hát fokozatosan fárad egyébként, bármennyire is lelkes és határozott és jön előre. Megint nem védi jól a fejét, megint nagy ütésre törekszik Balázs, erőből akarja megoldani ezt a feladatot. Hát ha megtenné, az hatalmas bravúr lenne, de hát lehet-e? Iszonyatosan kemény, nagyon nagy harcos, hát ez látható, most is beleáll két rászámolás után, hogy nagyot üssön.
Ez a menet ugyebár Zaimé, ezt mondanom sem kell. Balázs nagy akarással, de sajnos sok hibával boxolt ezen a mostani felvonásban, ebben a menetben. Az látható volt már a mérkőzés elején, hogy ő tényleg le akarja támadni, le akarja rohanni Zaimot, és nem a védekezésre ügyel. Tehát nem taktikailag akarja megverni. A taktika itt az volt, hogy menj oda harcolj közelben, tehát közelharcot csinálj, és azzal próbálj meg érvényesülni. Csak hogy Zaim egy idő után már nem engedte közel magához Balást, hanem távolabbról ütötte. Itt derült ki, hogy ha Balázs nem tud közel menni kellőképpen, akkor bizony a védekezése nagyon lyukas. Íme. Fura dolog ez, mert Balázs azt próbálta meg, ami valószínűleg az egyetlen lehetséges út. Csak az a probléma, hogy Zaim erre most már rájött, és most már tudja, hogy mit kell ellene csinálni. A negyedik menet. Megint nagy ütésekre áll be Balázs. Kiütésre törekszik a jelek szerint, meg akarja rogyasztani, meg akarja fogni Zaimot. Ez látható volt már a mérkőzés elejétől, most is ugyanez a szándéka, ez a terve. Ezzel küldték harcba, menj közel, tehát eltolja magát a Zaim, és ha ott van, már nincs erő annyi Balázsban, hogy próbáljon valami komoly ütést. Itt az első menetben ezt még ilyenkor megpróbálta. Most is próbálja, de megint lent van a keze. Megint lent van a keze, megint tisztán üthető. Meddig bírja még ezt? Mert most már megint ez a kérdés, nem az, hogy támad, hanem hogy ezeket a fejütéseket hogyan bírja. Hát egyelőre fantasztikus, de hát kétszer már számoltak el a harmadik menetben. Súlyhátrányban, erőhátrányban, fizikai hátrányban van Balázs, és ezt kellene akarattal, szívvel ellensúlyozni. Döbbenet, hogy mit megpróbál. Tehát lehet-e az elemek ellen harcolni? Lehet-e? Sajnos pontatlan. Pedig nem üt kicsiket. Most jól hajolt el, ez a horog azért egy kicsit elkapta megint. Ballal most eltalálja Zaimot, de fárad már a menet vége felé. Már nem annyira tud figyelni az ütéseire, hanem inkább csak ösztönből üt. Fárasztotta most egy kicsit őt Zaim azzal, hogy ránehezedett és tolta magától el. Megint kemény jogokat próbál indítani, de hát nem mennek jó helyre. Zaim pontosabb. Megint fejen találja el többször egymás után Balást. Balázs meg csak a levegőbe. És hogyha ő üt, akkor megelőzi őt Zaim. Hát látják. Hihetetlen, hogy mekkora akarata van Balázs Józsefnek. Csak sajnos az ütései rendre nem jók. Vagy hát nagyon kevés az, ami jó, és sajnos túl sokat kap be megint, úgyhogy ez a menet is elmegy. Úgy látszik, sok neki Zaim, sok neki a cirkáló súly, legalábbis most még sok. Most egy komoly jobb forgat azért be tudott vinni. Megint, de még mindig bele tudott kapni Zaim, tehát nem volt tökéletesen tiszta, és Zaim megint kétszer megüti Balázs Józsefet. Ó, hát aztán még be is rogyasztja, hadd fáradjon. Óriási csata ez. Hát majd, hogy nem Dávid és Góliát küzdelme. Továbbra is azt mondom, hogy túl nagy feladat, túl nagy falat Balázsnak ebben a súlycsoportban egy ilyen francia ellen kiállni. De hát most már nincs más választása. Elvállalta, meg kell próbálni. Aláverje.
verjél. Alá, tessék aláverni, amikor kifordul, akkor pács aláversz, oké? Kőkeményen megrántott fel a kezet. Tegyél azt, hogy akar, tegyél azt, tegyél azt. Józsi, belharcba mész. Tessék, a balt is fölcsapod, föl. Az a lényeg, el van fáradva, meg kell csinálnod. Oké? Aggyal tessék dolgozni, ne vakuljál el. Ez a tiéd volt. Fogjátok maguk. Hát, itt azt hallottuk, hogy ez az ő menete volt. Én azt hiszem, hogy ez inkább csak a kincstári optimizmus. Hát persze buzdítani kell a versenyzőt, hogy ráncsa fel alulról a bal és jobb kezét keményen, fizikailag azt mondják, hogy elfáradt már Zaim. Hát én ezt kétlem, de hát ők ezt ott a mesterek így látják a sarokban. Hát ezzel próbálják Balást ugye nagy küzdelemre buzdítani. Ezt kell csinálni egyébként az edzőknek, ez a dolguk, mert tényleg benne van a pakliban, hogy Balázs egy komoly ütéssel tényleg kárt tud okozni Zaimnál. Zaim szerintem nem fáradt el annyira még. Ne tudna ellenállni. Mindegy, meglátjuk, kinek lesz igaza. Zaim azért arra nagy hangsúlyt helyez, hogy fárassza Balást. És most Balázsnak jó pillanatai vannak, kérem. Lehet, hogy Zaim mégiscsak elfáradt, lehet, hogy jól látták? Vagy most egy kicsit leeresztett erre a menetre. És most megint egy pontos jobb egyenes. Csuda vinné. Azért ez a francia fiú még mindig észnél van. Majid Zaim, még akkor is, amikor bekapott két komolyat Balástól, végre egy lehetőség Balázs előtt. Ott is van, dolgozza keményen. Most kellene valami olyat ütni, amivel tényleg el lehet kapni Zaimot. Zaim most a legkevésbé ellenálló. Támaszkodik rá, hadd fáradjon. Na hol van az a nyerőütés? Mert most meg lehetne valóban fogni Zaimot. Zaim most tördeli inkább csak ezt a mérkőzést. Ebben a menetben, ebben az elmúlt másfél percben védekezik. Egy komoly ütése volt eddig. És most megint rádől Balázsra, fárasztja vele. A bíró nem szól közben, a hazai pálya előnye. Adok-kapok mind a két oldalon. És most megpróbál Zaim is néhány komolyabb ütést bevinni. Ezek a horgok, ezek most már nála sem annyira frissek, pattogósak, de bement. Kiegyenlített ez a menet eddig. Balázs hihetetlen mód harcol. Egyszerre ütöttek testre. Balázsnak jó volt, vagy nem volt tökéletesen pontos itt a bal horga, meg a jobb horga. Hát igen, arra helyzet, hogy Zaimot kellett volna figyelmeztetni, nem Balást. Tudnélik, azért ütött oda egyet, hogy hátralépett, hogy most már ne támaszkodjon rá. Támaszkodást kellett volna büntetni, de hát mindegy, lejt a hazai pálya egy picit. Balázs nem védekezik, és most Zaim itt a végére megint feltámad. Kivédekezte a menet nagy részét, és aztán most óriási verést mér Balázsra. Hát ezek szerint valóban fáradt, de nem annyira, hogy ne tudna még harcolni. Balázs szabálytalankodik itt a végén. Igaz, hogy Zaim is, de hát azt nem nagyon látják. Hát izgalmas volt ez a menet, egészen más, mint az eddigiek. Tessék odafigyelni. Rámész, amikor le van a keze, egy pillanatra ne állj meg. Odafigyelj, pács is egyből. Meg tudod csinálni, Józsi, megcsinálod, tessék. Az ember kétszer is. Kétszer meg volt, így van. Kell még? Tedd ki. Józsi, a testére ütött, nem védi a fejét. Nem ide védeni a fejét. Nem van a bal kezen, hát folyamatosan nem van. Közelben és fölül, alulról tessék megcsapdosni. Alulról. Oké? Jól van? Igen, hát van igazság abban, amit talán önök is hallottak, hogy megfogta talán egyszer Zaimot, csak hát sajnos láttuk itt a lassításban, hogy a végén mekkora verést kapott. Tehát nagyon keményen küzdött 2,5 percig, és aztán az utolsó 30 másodpercben pedig megint nem tudott védekezni jól. Úgyhogy hát hiába minden. 6. menet.
Balázs megint neki feszül. Zaim most bevállalja ezeket, mert mondom, így próbálja meg elfárasztani őt. Ahelyett, hogy elmozogna, mert az ugye fárasztó lábbal elmozogni, mind a ketten fejelnek most. Inkább a testi fölényét akarja kihasználni itt most Zaim, és aztán két komoly ütés megint elereszt. Sajnos Balázs nem védekezik. Mindig csak a támadásra buzdítják, itt a védekezésre legalábbis amikor hallottuk itt a sarokban a szavakat, akkor erről nem esett szó, hogy hogyan kéne védekezni. Egyértelmű itt a meccs megnyerése, még mindig a tét, a cél, csak hát sajna védekezni is kéne, és erre nem hívták fel a figyelmét, hogy ezt hogy tegye. Annyira a támadásban él itt mindenki most. Csak hát Zaim is tud támadni. Most pontatlan a jobb felütése a franciának. Ez meg egy mélyütés Balástól. Aztán szűk hordok, megint egy mélyütés ezúttal Zaimtól. Annyira nagyon mélyütések ezek, de határeset, ez is oda ment volna. Ott gyűri, gyömöszöli Balázs Zaimot, óriási küzdelme. El is találja itt, most csak nem volt benne akkora erő már, hogy megfogja vele Zaimot. Van válasza a franciának. Megint van 2, 3, a csuda vinné. Hát igen, ezekkel tud fölénybe kerülni Zaim. Addig fárasztja a csíkszeredai boxolót, amíg kicsit ott kipihenve magát, mindig tud néhány komoly ütést bevinni. És ember felett itt küzd itt Balázs. Mondom, ez nem az ő súlycsoportja. Ó, már megint a feje. Nagyon elfáradt most már. Most ő fáradt az előbb, lehet, hogy Zaim volt, most meg már ő. Az akarata viszi előre, mindent megpróbál, de hát nem tudja átütni ezt a védekező falat. Oda megy, beteszi a fejét a válgödrébe, és aztán ő kap egy nagyobb horgot. Megint, hát sajnos elfáradt. Várható volt, de még talpon van. Nagyon kemény hatmenet volt ez, és még ugyanennyi hátra van, a végig csinálják. Őrület. Balázs megint megpróbál egy felütést. Aztán utána fejre támad balhorgokkal. Védi őket Zaim. Egy kis dulakodás most, ezt is védi, jobb felütése sem tökéletes, bár nagyon keményen húzza meg, és sajnos nem fér be. Zaim pedig megvárja, hogy mi lesz ebből, és hát gondolom az a taktikája megint, hogy fárasztja egy kicsit Balást, és aztán onnan egy kicsit kiegyenesedve próbál meg megint ütni 2-3 egyenest, íme itt már kóstolgatja őt ballal. Zaim tehát kontrabunyót játszik itt most már menetek óta. Szigorúan zártan védekezik, nem mozog annyit lábbal. Ezt csak az első 1-2 menetben láttuk tőle, azóta inkább kocogósabb. Viszont elég jó zárt a védekezése, és onnan nagyon jó ritmusban tud ütni. Balázs pedig megpróbálja eltörni ezt a kemény reteszt, hát látják, csak az a baj, hogy elég kevés sikerrel. Mondom, dicséretes a hozzáállása, az akarat, az ereje, de ez nem az ő súlycsoportja. Nem Zaim az ő ellenfele, összefejelnek kétszer. Erőn felül próbál teljesíteni. Ajjajjajjajjaj, hát mondom, úgy ütni, hogy vaktában ütök jó formán, mert az akarat visz előre, hát ezzel jár. Sajnos bekapott pont egy komoly jobb horgot. Harmadik alkalommal számolnak rá. Egyébként már az óriási dolog, hogy a harmadik menetben kétszer leütötte őt Zaim, és eljut ide a 7. úgyhogy még ő keserítette meg Zaim életét, tehát mindenképpen óriási bravúr, és sajnos a meccs megnyeréséhez egyelőre nem elég, és megint megpróbál megújulni, olyan, mint a Főnix madár. Haloporaiból támad föl Balázs, egy mélyütésre volt jó csak, de lekiveselkedett. A pontosság nem volt meg.
Testütés ő kapja be. Dől rá Zaimra, megpróbálja visszaadni. A balhorog nem is rossz. Zaim bírja ezeket, ez most jó volt. Pontatlan. Ilyenkor szokott Zaim válaszolni, szerencsére most nem teszi. Meg kell igazítani a kötést. Addig egy kis pihenő, rájuk fér. És Zaim jön ki jobban a pihenő után. Vége a menetnek. Hát azért fáradt most már Zaim is. Itt a kezét ütötte le, ezért volt pontatlan, és aztán utána jött a horog. C'est bon, non, tu bloques bien. Mais remise derrière. Remise, hein. N'y pense pas au round, n'y pense pas, boxe. Pontos találat. N'y pense pas au round. Sajnos. Allez, boxe-le. Boxe-le, c'est bien. Allez, c'est bon, hein. Allez. Nyolcadik menet. Megint előre jön Balázs József, megint fárasztja őt. Megint fárasztja őt Zaim. Fejelés. Szigorú figyelmeztetést kapnak, főleg Balázs. Megint előre teszi a fejét, éppen most figyelmeztették. Hát nem lehet más, be kell oda tenni a vágódörbe, és onnan ütni, hát hiába, hát ez van, nem lehet mit csinálni. Csak sajnos hiába. Olyan hosszúak Zaim kezei, hogy akárhova üt, mindig azokat találja el. Talán most, hogyha fejre próbálkozik. Zaim már érzi, hogy hova jönnek az ütések. Fejre kéne felhúzni talán. És most kap egy nagy fülestűt közben Balázs. Meg most próbál meg fejre dolgozni, de lentről kellene, mert amikor távolabbról van, akkor meg fölteszi a kezét Zaim. És nagyon jó válaszai vannak a franciának. Tisztán üti Balázs fejét, aki most már bajban van. Annyira bajban van, hogy nincs is tovább talán. Teljesen elkészült az erejével. Nincs tovább, mert szédeleg, be is repül a törölköző. Zaim kiütéssel nyer. Balázs ereje több mint 7 meneten keresztül kitartott. Erőn felül vállalt egyébként ezen a mérkőzésen, tehát nagy dolog volt, amit megpróbált. A küzdeni akarása az tényleg a legnagyobb elismerést kell, hogy megkapja. De hát sajnos ez nem az ő súlycsoportja, sajnos Zaim nem az ő ellenfele. Úgyhogy hiába próbált meg mindent, nem volt valós esélye, és hát ez így járt. Már ezért, mert gyűlnek a vereségek, egy boxolónál sose jó.